Sziasztok! Csináltam én is egy 10-es listát, ami végül 11 kérdéses lett. Hát nem a 10-es listákat szeretném majmolni, de úgy döntöttem, hogy azokból a kérdésekből, amelyeket felraktok a különböző videóim alá, fogok csinálni most már rendszeresen egy ilyen megválaszolós videót. Úgyhogy a mai videóban is azokkal a szakmai kérdésekre fogok válaszolni, amelyeket feltettetek nekem a nyúltartás, nyúltenyésztés kapcsán. Sziasztok! Szeretettel köszöntelek a csatornámon, ugye Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és ha új vagy még itt, akkor tudnod kell rólam, hogy 2007 óta foglalkozok nyulak tartásával, és 2015 óta tenyésztem is őket. Átlagosan a tenyészetemből egy ilyen 600-800 darab nyúl kerül ki évente, ezek között vannak vágónyulak, tehát húsba, illetve fő szakterületem és fő irányvonalam a tenyésznyúl, de nyitott vagyok akár feldolgozott termékeket is készíteni, ilyen mint például nyúlkolbász, füstölt nyúl, különböző olyan termékek, most megjelentem a piacra a fűrtojással, ilyen füstölt fűrtojással, amivel fűrnyeket is tenyésztek, és még pár dologgal foglalkozok, de a lényeg, hogy ha új vagy itt, akkor maradj, nézd végig, mert nagyon izgalmas és érdekes dolgokat fogok feltenni kérdésként. Ha pedig régi vagy és régóta tenyészted a nyulakat, akkor meg pláne maradj itt, hiszen érdemes, hogyha megvizsgálod, hogy ezekre a kérdéseket, amit feltettek itt a nyulászok, vajon te hogy tudtad rá, jól tudtad-e a választ és jól csináltad-e eddig. Én ezeket a kérdéseket összegyűjtöttem, és egyesével fogom megválaszolni. Próbálom egy picit kifejteni pár gondolatba, úgyhogy nézzétek a videót és lájkoljátok az oldalt. Ha tag leszel, tehát ennyivel is szeretnéd támogatni a munkámat, hogy az időt és az energiámat ezekre a videókra rászánom, azt külön megköszönöm, hiszen egy fél kávé árával is tudod támogatni, de hogyha teljes jogú tagságot vásárolsz havonta, azt is megköszönöm, de ha csak lájkolod és megosztod a videómat, azért is hálás leszek. Annyi még a kérésem, hogy ha merülnek fel kérdések bennetek, akkor mindenképpen a videó alá kommenteljetek, írjatok meg vagy azt, hogy honnan követitek a csatornámat, vagy honnan néztél, mert a Facebooknak az algoritmusa és a YouTube-nak az algoritmusa ezt figyeli. És minél több hozzászólás jön egy videóhoz, annál több helyre jeleníti meg, és annál több lehetőség van, hogy minél több emberhez eljusson. Köszönöm, ha segítel. Jó, első kérdés, Norbi írja. Szia, nekem olyan kérdésem lenne, ha leválasztok egy fialás nyuszit, 5-7 darab, őket meddig lehet együtt nevelni? Vagy külön kell szedni őket fiú és lányként külön-külön? Köszönöm a kérdést, a válasz elsősorban abban rejlik, hogy fajtától függően. Tehát nem mindegy, hogy milyen fajta nyuszit tenyésztel, de mondok így általánosat. Ha például parasztnyulad van, akkor simán együtt tarthatod őket a leválasztás után még minimum 2-3 hónapig. Javaslom, ne válasz szét a fiúkat és a lányokat, kivéve, hogyha van annyi helyet bőségesen, és nem fogsz hozzájuk máshol nem fiút vagy lányt tenni. Nyugodtan még 1-2, akár 3 hónapig is, időjárástól is függ természetesen, együtt tarthatod őket. Amint látod, hogy elkezdik, egyik vagy másik elkezd már berzenkedni, akkor rögtön le lehet választani, sőt le is kell választani, külön a fiúkat, külön a lányokat, de még akkor is igyekezz, amennyire módod van rá, csak kétfele választani. Zoltán tette fel a kérdést. Van egy anyanyulam, és van alatta 5 kicsi, akik 1 hónaposak. Kérdésem, beüzettem az anyukájukat, meddig maradhatnak még együtt az anyjukkal? Na most eleve, ha jól értettem, 1 hónaposak voltak, tehát ez egy intenzív fialtatás, pont egy ideális időszakban lett bepároztatva, ezt javaslom nektek is, lefial a nyulatok, főleg ilyenkor télen, pont amikor 30 nap eltelt, tehát 1 hónap, tehát ha november 25-én fialt, akkor december 25-én, november 25-én fialt, december 25-én tedd be a bakhoz, 90% felett lesz a nyúlnak a vemhesedési aránya, és meddig maradhat a kisnyúl? Hogyha az anya jó bírja, akkor akár 3 hétig is, ha azt látod, hogy nem jó bírja, és már nagyon zavargatják a kicsik, és főleg sok kicsi van, vagy 8, 9, 10 darab, viszont a kicsik szépek, egészségesek,
akkor nyugodtan a pároztatás után 2 hétre rá válasz le, hogy legyen ez a 2 hét az anyának, vagy 1 hét, hogy teljesen egyedül legyen, ugye felkészüljön, elkezdje magára szedni a zsíradékot, és ahhoz, hogy jó kis nyulak fejlődjenek ki benne, és aztán pedig a következő hét pedig, hogy nyugodtan felkészüljön a fialásra. A harmadik kérdés, hogy ez egy nagyon érdekes kérdés lesz. Sasa kérdezi, hogy szia, tudnál arról videót készíteni, mik szükségesek az anyanyúlnak a fialáshoz? Az enyém kb. 20-án fog fialni, és nem tudom, mit tehetnék még, hogy minél jobb fialási környezetet vagy körülményt teremtsek neki. Először is köszönöm a kérdést, mert ez egy nagyon jó kérdés amúgy, és látszik ebből a kérdésből, hogy gondos apuka, butaságot mondok, gondos gazda vagy, úgyhogy ezt mindenféleképpen, én viccesen annyit akartam mondani, hogy mi szükséges az anyanyúlnak a fialáshoz. Hát egy bak, ez mindenképpen szükséges, de nehogy félre és nem téged akarlak cukkolni ezzel. Tehát amit megtehetsz, hogy bőségesen legyen alatta szalma. Azt is megteheted, hogy beteszel fialtatóládát, hogyha van erre lehetőség. Azt is megteheted, hogy esetleg, hogyha nagyon nyitott a ketrec és húzatos, akkor fóliával, akár fátyófóliával, vagy átlátszó fóliával valahogy úgy lefóliázod, hogy légmozgás egy oldalról nyitott legyen, de az ne északi oldal legyen, és ne szeles oldal, de mégis azért legyen legalább egy sarokrész, ami teljesen el tud a nyúl bújni, főleg ahova látod, hogy rakja a fészket. És természetesen minőségi kaját adja nyuladnak, erre nagyon figyelj, vizet, minőségi kaját, még ilyenkor télen is. Tehát legegyszerűbb a nyúltáp, de hogyha van saját házi termesztésű, tehát nem bolti, nem nagy kerből, Tesco-ból, meg össze-vissza vásárolt vegyszeres murkó, meg ehhez hasonló, hanem otthoni, abból adhatsz neki, vagy takarmányrépát, hogy lassan hozzászoktathatod, szeletenként meghintve egy kis korpával, vagy darával. Ezek nagyon elősegítik a nyulaknak a jó étvágyát, fejlődését, és a benne lévő kicsiknek a fejlődését. És még egyszer mondom, minőségi szalma legyen alatta, hogy jó fészket tudjon csinálni. Illetve javaslom, hogy ilyenkor télen ne takaríts ki a trutyit alóla, hanem arra rag rá a szalmát. Tehát ne közvetlenül a padlóra rakjon fészket, hanem legyen ott neki még egy réteg nyúlkaki is, sőt, hogyha nincs, akkor inkább, hát nem azt mondom, hogy pakold vissza, de akkor még bőségesebben rakjál szalmát, de az a legjobb, hogyha már 3 héttel előtte nem pucoljuk ki a nyúlketrecet, hanem hagyjuk, hogy szépen az a trágya ott legyen alatta, mert a trágya, a nyúl nagyon egy okos állat ilyen téren, benne van az ösztöneibe, Isten így teremtette meg, most lehet persze ezen vitatkozni, hogy most evolúció vagy teremtés, de én ebben hiszek, Isten így teremtette meg, hogy ő szépen össze is darálja azt az almot sok esetben, valamelyik nyúl, általában nekem majdnem minden nyulam, és az, amikor vizet ér, belepisil, az elkezd erjedni, ha valaki látott már meleg ágyat és tudja, hogy működik, hogy trágyát raknak, éretlen trágyát, és hogy az bekezd érni a trágya, ugye víz kell neki az éréshez, azt hőt termel. És a nyúl is ezt megcsinálja, éppen ezért, mivel megcsinálta, alulról az melegíteni fogja. De azt is megteheted, hogy akár abba a sarokba, hova úgy gondolod, hogy fészket fog rakni, vagy a fialtatóládába, ugye rakol pinoplasztot, vagy nem tudom ki, hogy hívja, tudjátok, ilyen 5 centi vastagságú, ez a szigetelő, és azt beletetted, és az szépen arra megy a szalma. Hogyha tetszik neki, akkor arra is rá fogja készíteni a fészket. Szabolcs. A Szabolcs kérdése, ezt fel is olvasom, ez hasonló az előző kérdéshez. Több alomból, tehát 2-3 alomból származó, leválasztani való nyulat összezárhatók-e egy helyre vágásig? 6-8 hétre. Ha igen, nem fogják egymást bántani? A nőstényeket és a bakokat válasszam külön? Szabolcs, határozottan azt mondom, hogy nem. Tehát ha több alomból származó nyulakat összezársz, akkor nagy a valószínűsége, hogy egy jelentős pusztulás fog az összezártak között végbe menni. Ez nem törvényszerű, de én számtalanszor tapasztaltam, mivel más alomból jön,
hiába oltva vannak, más a érzékenységük. Eleve a nyúlnak az egy stresszes dolog, mikor leválaszták az anyjától, hiába már 6 vagy 8 hetes, de amikor összekerül még idegen nyulakkal egy idegen környezetbe, tehát kitéped úgymond az ő megszokott környezetéből, ahol addig volt, az még jobban stresszeli, és ilyenkor nagyon nyitott a kokcidózisra. Tehát nagyon egyszerűen, nagyon könnyen el fog tudni fososodni, felfúvódni és elpusztulni, arról nem beszélve, hogy mindenképpen hierarchikus rend fog köztük kialakulni, ami jelenleg már megvan, ugye az anyjuk alatt, mikor szétteszed őket. Figyeld meg, ha egy almot külön teszel, én mindig így javasolnám, nem fognak bunyózni, nem fognak verekedni, úgyhogy semmiféleképpen csak almonként válaszd le, és még külön a bakokat és a nőstényeket sem. 6. kérdés, Terezi. Ezt a nevet láttam, nem tudom ki ő. A baknyú húsa nem más ízű? A sertésnél, amit a multiknál lehet vásárolni, ha belefut az ember egyszer-egyszer, az kuka. Na meg előbb-utóbb elundolik az ember a disznóhústól. Igen, ez tény és való, ezért nagyon jó nyulat tartani, hiszen amikor megutáljuk a csirkét, megutáljuk a disznót, vagy bármi mást, akkor milyen jó előszedni egy-egy nyulat. Sőt, hetekig tud az ember rajta lenni. Ami fontos, hogy a baknak, a baknyúlnak a húsa, és ugye ezt ahhoz a videómhoz fűzte hozzá, ahol levágtam és kóbászt készítettem belőle. Egyrészt tudni kell, hogy nem, abszolút nincsen a baknyúlnak semmilyen rossz mellékize. A másik dolog, hogy filézés előtt én azokat a vastag hártyákat, ami rajta van magán a húson, én azt szintén leszoktam hártyázni. Illetve a húsnak semmi problémája nincs, ha mégis egy idősebb nyulat vágok, és mondjuk ezt eleve darállásba, mentés-kolbászba, és megy hozzá zsiradék, fűszerek, tehát semmit nem fogsz érezni, de hogyha ezt kisütnéd a baknyulat, az idősebbet, ennek is van egy praktikája, ugyanúgy meg tudod csinálni majd, hogy nem csemegenyulat tudsz belőle csinálni, egyetlen egy dolgot kell megtenned, levágod, kiáztatod, lecsepeg, aztán beteszed a fagyóba, hagyod a fagyóba 4-5 órán keresztül, jó fagyjon át, kivetted, kiolvasztottad, és teljesen más lesz a húsnak az íze. Finomabb lesz a hús, nem rosszabb, finomabb. Úgyhogy nyugodt szívvel azt mondom, hogy nem, a nyulaknál nincs ilyen probléma, és értem, hogy mire gondolsz a bak disznóknál. Na az valóban, hogyha nincs időben kivágva, és jó ideig tartva úgy, de még akkor is utólag is érződik rajta egy bizonyos bak íz. A 7. kérdés Bence tette fel, hogy a pannon nyulat mikor lehet bepároztatni. Hát a pannon nyulat hivatalosan 2 dolgot kell figyelembe venni. Először is az, hogy milyen időszak van, tehát a tavaszi időszakban nyugodtan bepároztathatjuk akár már 4 hónaposan, minden gond nélkül, de csak abban az esetben, ha legalább 3,5-4 kilós a súlya a nőstényt. Tehát 3,5-4 kilós legyen, de inkább közelebb legyen a 4 kilóhoz, és akkor legyen legalább, tehát 4 hónapos. 8. kérdés Gábortól. Az a kérdésem, a hús minőségben van-e különbség, ha táppal letettem a nyulat, vagy terménnyel? Természetesen van. Éppen ezért én is úgy szoktam csinálni, hogy amikor már levágásra készülök, vagy levágni való nyulakat tartok, amiket tudom, hogy bármikor megrendelhetnek és elvihetnek, annyit szoktam tenni, hogy egy az egybe leállok a táppal, egyik napról a másikra akár, és legalább 1-2 hétig teljesen tápmentes kaját kap. Most nincs ilyen gondom, mivel nem nagyon tápolom őket, csak ilyen 30%-ba, de a kicsiknél, hogyha vagy a növendékeknél, igenis mikor vitték tőlem a levágni való nyulakat, semmi más nem tettem, mint 1 héttel előtte már leálltam a tápról, és semmi gond nem volt vele. Ugyanezt csinálják a nagyüzemekben is. Igen, tehát ez azt jelenti, hogy van különbség, tehát érdemes mindenképpen leállni a táppal. Szocs Norbi kérdezi, tehát még egy Norbi. Olyan kérdésem lenne, hogy mikortól választja le az anyától a nyulakat. Mióta leválasztottak, külön lesznek rekesztve a bak és a nőstény nyulak? Hát itt lényegében ugyanaz a kérdés, tehát mint említettem, a leválasztásról van egy külön videó, de nagyon röviden meg tudom válaszolni.
Akkor választom le, amikor úgy látom, hogy le lehet választani. Le lehet már választani 5 hetes korba is, 6 hetes korba is, 7 hetes korba is, 8 és 10 hetes korba is. Fajtától függ. Tehát azt javaslom gazdaként, nézz rá a kisnyulakra, ha megfogod a kisnyulat és már van benne legalább 2 kg, és érzed, hogy nem satnya, hanem úgy dagad kifele a hústól, és tehát a 2 kg plusz legyen legalább 6-8 hetes, nyugodtan válaszd le. De hamarabb nem javaslom, mert nagyon sok el fog hullani, vagy nem fog megfelelően növekedni és hízni. A következő kérdés, a 10. Feri kérdezi, heti hányszor kell takarítani a nyulaknak a helyét, és adjak-e nekik valami vitamint itt télen? Itt szintén egy nagyon gondos gazdáról van szó, aki ezt a kérdést feltette, hogy hányszor kell takarítani, illetve mit adjak neki egy vitamint télen. Figyelj, télen nem szükséges sűrűn takarítani, még ha bent is van a ketrec és nincs fűtése, ráérsz havonta egyszer. Ha megfelelő magasságú a nyúlketrec, és akkor takarítsd, amikor enyhébb idő van, és ha van lehetőség, akkor alulra faforgácsot tegyél, legalább egy ilyen vastag 5 cm rétegben, amikor kitakarítottad, és felülre pedig még egy 5 cm réteg szalmát. Ha ez megvan, akkor garantáltan nem fog a nyulat felfázni, mert nagyon könnyen felfázik alulról amúgy. És a 11. kérdés, itt már a 16. percnél járunk, ez Karesz kérdezi, hányszor is szokott almozni, illetve ha nem szokott sűrűn almozni, ja igen, nyáron is szokott ez a kérdés, nyáron is szokott almozni, illetve ha nem, akkor a ketrecek nem rohadnak el a pisitől, ha pedig igen, akkor nincs nagy melegük a nyulaknak. Hát igen, nyáron is almozok, természetesen vékonyabb rétegben, olyankor egy nagyon minimális réteg szalmát szórok, de nyáron inkább kifejezetten használom magát a faforgácsot, ha van, ha hozzá tudok jutni. Isten kegyelméből jó pár éve egy nagyon jó ismerősöm ez hozzájuttat, úgyhogy már vagy 3 éve ez megoldódott, úgyhogy mindenképpen faforgáccsal, és ez fenyőforgács legyen, eleve nagyon jó szívja a pisit, ami nagyon fontos, és teljesen szaktalanná teszi a ketrecet. Másik dolog, hogy nincs-e melegük a nyulaknak. Hát attól függetlenül, hogy most alattuk lenne, vagy nem lenne az alom, egyforma melegük lenne a nyulaknak, ezt hidd el. Itt csak annyi, hogy a nyulaknak a tisztasága, tisztántartása, és eleve fehér nyulai vannak, sokkal esztétikusabb, de én azt látom sok esetben, nagyon sok gazdánál, hogy nyáron nem rak bele almot, vagy pedig ott hagyja a szénalmot, vagy a fűt alomnak, amit bead neki enni, vagy amit a szénazsebből kivesz füvet a nyúl és maga alá szedi, és olyan csapzottak és csúnyák a nyulak, hogy undorító rájuk nézni. Ezt ne csináljátok. Én azt javaslom, ha nem rácsos a nyúlnak a padlózata, akkor mindenképpen almozzatok nyáron is alá. És miért nem rohadnak el a ketrecek? Hát van egy videóm, amiben megmutatom, hogy én a fenyődeszkákat leszoktam kezelni fáradt olajjal, lecsiszolom először, hogy jobban szívja magába, aztán lekenem fáradt olajjal, és ezek legalább egy 15 évig garantáltan vízállóak lesznek, nem kezdenek el rohadni. Hát elég hosszúra sikerült ez a 11 válasz, mert igyekeztem érthetően ezt megmagyarázni, remélem nem volt unalmas. Amennyiben tetszett a videó, akkor kérlek, lájkold mindenképpen, oszd meg, és iratkozzál fel. Iratkozz fel a csatornámra, mert túlléptük a 4000. feliratkozót, nagyon köszönöm nektek, és ugye, ha elérjük az 5000-et, akkor jön az első sorsolás, hiszen a játék nem fejeződött be, addig él a játék, míg el nem érjük az 5000 és a 10.000 feliratkozót. Illetve a tagoknál is ugye külön sorsolás lesz majd ilyenkor, és külön csak a feliratkozók között. Köszönöm a figyelmeteket, legyen szép a napotok, sziasztok!